De büdös a pofád. De büdös volt este a faszod? A lyukod is elég büdös volt. Igen? Igen, dögölj meg. Te hülye kurva, bazd meg. A rohadt kurva. Mióta az a rohadt kurva Isten Daninak gombafica van, azt a rohadt Igen, kurva bazd meg. gecit levet, bazd meg, nem bírod oda tenni, hova kell. Bazd meg. Képzeld, bazd meg. Mi? Meg akartak kurni Bandikát a múltkor, és Bandika lefosta a kurva nagy gombáját, bazd meg, és még nagyobb. Aj, nem mondjad nekem. Bedagadt, mint az állat, bazd meg. Benn van az intenzív osztályon. Igen? Igen, bazd meg. És Kata még nem is tud róla, bazd meg. Még nem is tudom, mit fog hozzászólni. Bandika mindig is kurva büdöset szokott fosni, bazd meg. De mondjuk én is kurva nagyokat fostam, amikor régen dugtunk. Igen. Szavaztok, mi a fasz van? Szavazta, hülye kurva. Az a kibaszott Dani meg hol van, bazd meg, azt se láttam már, vagy fél éve, bazd meg. Megdöglött, vagy mi a geci? Lefosta. Igen. Na, most lehet mondani, hogy lefosta, nem? Mi a geciről beszéltek most itt? Ne szívassatok melyik korán reggel, bazd meg. Mi a faszért akarod elmondani? Bazd meg, András! Mi van? Most a faszom ki van, nem értek semmit. Mondjátok már el, bazd meg. Rövid az agyam, nem tudom felfogni, hogy most mi a geci van. Mi a faszom? Kinek fosták le a faszát, vagy mi van? Meg hol van Dani, bazd meg? Ebben meg valaki belehugyozott. Kata, nem érted, hogy Daninak lefosták a faszát? Ki fosta le a faszát? Most őszintén. A Bandika lefosta a faszát. Miért? Meg akarta baszni? Hát jó van, én húgyozok egyet, mindjárt jövök. Takarod... Nem hiszi el, én nem bírom elmondani neki. Bazd meg. Mikor megyünk be ez a kurva Danihoz? Megy a faszom, én nem megyek, bazd meg. Remélem már leapadt a gombája. Mert nem szeretném, hogyha megint a seggembe dugná. De ahogy dugja a seggedbe, hülye vagy, bazd meg. Ez a kurvanak akkora volt a faszom, mint a... bazd meg, mint az állat. Miért? Hát te hülye vagy, bazd meg? Hát ne szórakozzál már velem. Daninak a fasza, bazd meg, azért jobb, mint a tiéd. Hát azért szép méretes. Nem. A Dani... jobb, mint a tiétek is hülye fasz, érted? És most már megdögölhetsz. A Dani gombája jobb, mint az enyém. Igen, jobb, mint a tiéd, te hülye kis fasz, bazd meg, érted? Pláne, hogy most bedagadt, mint egy lónak a fasza. Igen, és az én gombámmal mi lesz, bazd meg? Azt ki fogja nyalogatni? Majd ráharapok, bazd meg, az bedagad. Érted? Bazd meg. Kurva szar ez a tojás, bazd meg. Bocsi, finganom kellett. Ugye nem haragszol? Ugye nem allergiás a picsáda tojásra? Dehogy nem. Meg a fejedre is, bazd meg. Úgyhogy jobb, ha eltakarod inni, meg rohadt büdös van. Ugyanis csilisbabot ettem előző nap. Úgyhogy el lehet innen menni a gecibe. Bazd meg, érzem is a kurványát. igaz milyen pöcce, bazd meg. Mindenki kiszalad a ólból, bazd meg, amikor befingok, még a disznók is. Na, ne köhögjél már ennyire! Bazd meg, nem bírom tovább, az Isten bassza meg. Takarodj a kurványát, olyan büdösen, mint a görény. Na, takarodj de ide! rohadt geci görény, kurványát. Na, oda mehetsz, de nem szopatod le, mindjárt hozom a kazettát. Hello! Szevasz, faterod meg pornófilmet hoz ki, vagy mi a geci, vagy hogy mondta, hogy hoz egy kazettát? Hát igen, mondtam neki, hozzon nekünk egy kibaszott kazettát. Nem tudsz baszni? De tudok. Hát bazd meg, majd én megtanítalak, ide figyelj, nem nehéz. Figyelj, bazd meg, a TK-ban olyan nigger faszok vannak, öcsém, te olyat még nem is láttál. Na engem az nem érdekel, ide figyelj, édesanyám már lóval is csinálta, bazd meg, hát tudod ki az anyám? Csicsolina, bazd meg. Na, mutassak egy pornófilmet, nekem van otthon. Nekem meg nővérem, bazd meg, Sandra Iron. Ki a geci az a Sandra Iron? Takarodj már a kurva anyádba. Én meg megbasztam izét, Maja Goldot, bazd meg. Igen? A kurva anyád, ezt nem is mondtad. Tudod mekkora pinája van? Akkora pinája van, mint az bazd meg. Figyelj, olyan pinát te még nem is láttál, bazd meg. A tied, bazd meg, a nyomába se érhet. Fogd már fel. Tiedek is szar. De nem akarlak megsérteni. Jó. Őszintén. Na. Hát azért megbaszlak téged is.
Danika, vagy ki a faszom, mese? Mi a gec? Kifli? Mi? Takarodj meg, anyám! Na, akkor Mondja csak, hogy mikor mész be Danihoz, bazd meg. mi? Ki a faszom? Most mi a geci? El sem mondtátok még nekem, bazd meg, hogy mi a faszról van szó. Dani meg kinyalhatja picsámat, amúgy is, hogy meg akar dögölni, akkor dögöljön meg. Amúgy már lehet, hogy ki is jött a kibaszott kórházból, nem tudom. Szerintem is már rég kijött a gombaficammal. Igen, szerintem is. Hát, amilyen hülye bazd meg, jó, hogy kijön. Még ilyen kurva egy fél kilós fasszal is kijönne a rohadék. Szerintem a földön húzta végig, bazd meg. Kurva anyját. Igen, ott hozta, bazd meg. Hát biztos maga után kötötte a kis tetű. Hát, bazd meg. Ki az? Aj, te Szevasz, vagy! Kata. A faszom ki van veled. Remélem nem felejtetted el, hogy ma dugunk. Ugye? Meg volt dumálva. Remélem semmi kifogás. Hát, oké. Na ugye? Na jó van, beleegyezek. De csak egy menet. Több nincs. Megértetted? Jó. Halló, tessék. Szevasz Miklós. Itt van nálam egy kis haverod. Ki a geci az? Majd megtudod, ha átjössz. Nagyon fogsz neki örülni. Mi a faszról van szó? Itt van. Nagyon szűk picsája van. Igen? Szűk picsa, méretes fasz. Találd ki, hogy ki lehet az. Még rímelt is, mi? Nagyon helyes kis fickó. Megbasznád? Hát a faszom ki van, bazd meg. Mi a téma? Jaj, Ja, nem lehet igaz, bazd meg. Kurva Isten, akkora ficamon volt, öcsém. Nem igaz, akkora volt a gombám, mint az így állat. bazd meg. Egész- Kíváncsi vagyok most a faszodra, hogy néz ki, bazd meg. Megnézni, mekkora lett a faszod. Na jó. Húztam végig a kórházba ideig, bazd meg. Igen, bazd meg, a kurva életben. Azért nekem az a seggembe belenyomhatnál azért. Na szevasztok, bazd meg! Mi a fasz van itt? Na ezt a szart is Szavasz a fasz. Kurva anyára. Mi a geci? Bazd meg! Hát Dani, neked meg hallottam, bazd meg, hogy fél kilós volt a gombád, bazd meg. Takarodj már, ideig húztad? Igen, én is itt fogadom. Na jó van, akkor megbaszhatlak tégedet. Te, köcsög faszú. Te, igen, te, ne nézzel olyan boci szemekkel rám. Nem dughatsz meg, bazd meg. A Daninak a nagy dagad fasz. Na jó van, akkor én mentem a kocsmába. Menj a kurva anyába. Képzel, bazd meg. Mindig meg akar baszni ez a hülye fasz. Engem is állandóan De baszogattak. nekem a te nagy A gombaficamos. gombám kell? Igen, a nagy makkod, bazd meg. Akkor, mint egy lónak, ekkora. Te most hülye vagy mi a geci? Nem érdekel, nyom belém. Tövig. Most. Hát nem igaz, ápolónőbe is úgy belenyomtam hallut, akkor lett a lyuka, mint az állat, bazd meg. Azt hiszem, kurva egy gombám lett. Igen. És nagy a fejem. Igen, bazd meg, az is csak... Mi ketugatsz? És bazd meg úgy fáj a fejemet a gomba növekedéstől is, Danika is lefosta, az Isten bassza meg. Attól kaptam ezt a kurva tifuszt. Na, akkor... Hát nem baszhatunk. Akkor mi lesz? Nem tudom. Na ide figyelj, ne szórakozzál velem. Megmondtuk, hogy dugunk, és akkor most mi a fasz lesz? Nem igaz, Kata? Isten bassza meg. Ne hazudjál nekem. De nem lehet. Folyik a picsám. Nem tehetek más. Csak a dübelt. Érted? Fogd fel! Nem érdekel. Figyelj, nem érdekel, apám is megbaszott téged. Nem érdekel apád, ez egy kis geci faszopó. Nem tehetek róla, bazd meg. Most ez van is, kész, fogadd el! Azt halljátok, hogy velem jössz bulizni, apámba baszol? Hát jobb, mint te, bazd meg. Na megmondom, hogy a kurva anyádat, te kis köcsög. Elmehetsz a gecibe, oké? Mit pofázza tudom ez a kurva?